Szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatorna Kettős Kereszt Ketten Főzünk rovatában. Ebben a részben egy szaftos, omlós lacipecsenyét fogunk elkészíteni a fenti hozzávaló felhasználásával. A részleteket menet közben ismertetjük majd. A húsnak való pác elkészítésével indítunk, mégpedig úgy, hogy 8 gereszt fokhagymát só hozzáadásával pépesítünk, majd ehhez hozzáadjuk a 10 deka kedvenc zsíradékunkat. Ajánlott a libazsír, de nekünk most sertészsír volt itthon. Hozzáadjuk az őrölt köményt, az édes nemes piros paprikát, valamint 1-2 kanál darált paprikakrém is kerülhet bele. Sőt, kötelező is. A fekete, zöld és rózsabors keverékét magunk őröljük, és ugyanezt történik a korianderrel is. Mindezekből aztán egy jó, stabil, kenhető masszát keverünk, ami rákerül a húsok mindkét oldalára. Hasznos találmány a zsírpapír, egyrészt nem kenjük össze az egész konyhát fölöslegesen, másrészt később se dobjuk majd ki, mert szép kézműves ajándék válhat belőle, jelen esetben például egy mutatós Afrika térképpel kedveskedhetünk színes bőrű barátainknak. Miután kész vagyunk, szépen lefóliázzuk, illetve megkérünk valakit, hogy fóliázza le szépen, és a húsok a hűtőbe kerülnek, lehetőség szerint egy egész éjszakára, nálunk csak 2 órát érlelődtek, de az sem tragédia. Kevés zsíradékon a húsokra egy kis kérget pirítunk, hogy egy cseppnyi zamat se vesszen el belőle, majd a megkérgesített húsokat behelyezzük egy patakitálba. Fontos, hogy a tál előtte 1-2 órán át vízben ázzon, mert így a sütőben majd jobban termelődik benne a pára. A megmaradt zsíradékban átforgatunk 5 jó fej felkarikázott vöröshagymát, és amikor már ilyen szép színt és puha állagot kapott, akkor a húsok tetejére lapátoljuk, mintegy megágyazva ezzel a krumplinak. Akinek nem áll a rendelkezésére kerámiatál, az se essen kétségbe, mert végső soron mindenféle sütőedény megteszi, de ebben lesz a legfinomabb. És kész is a jó meleg, pihe-puha ágyikó, amelyre aztán majd a kockára vágott krumpli fog kerülni. A krumpli mennyisége edénymérettől is függ, hát nekünk most ennyi fog beleférni, ezt ízesítjük sóval és borssal. Szépen elterítjük, elegyengetjük a tetején, és ezek után, hogyha ezzel kész vagyunk, lefedve mehet is be a sütőbe. Nálunk egy bő 1 és 1/4 órát tartózkodott odabent, alsó-felső sütéssel 200 fokon, és ha már a krumpli ilyen puha, mint itt, akkor biztosak lehetünk abban, hogy alatta a hús is szépen megpuhult a hagymák alatt. Ilyenkor fedő nélkül még ráengedjük a légkeverést, amíg ilyen szépen meg nem pirulnak a krumplik. Jó hosszú snitben mutatom, ahogy szórom rá az apróra vágott petrezselymet, hogy gyönyörködhessetek a látványban, és ezzel egy kicsit kárpótolva érezzétek magatokat azért, mert képernyőn keresztül nem érezhetitek ezeket a mennyei illatokat. És közben arra is marad idő, hogy megnyomjátok a like gombot vagy a feliratkozást, ha tetszenek a videóink, mert az nagyon gyakran el szokott felejtődni. És ebben a gyönyörű szaftban lett vajpuha a lacipecsenyénk. Próbáljátok ki ti is otthon, ígérem, hogy nem fogjátok megbánni. Mint ahogy az sem, ha ti is kettesben főztök. Jó étvágyat kívánunk! Sziasztok!